Geci nagyok kell fosni, bazd meg. Mi ez a fosszak a kurva anyádat? Azt a büdös kurveget, ez odaszárt a padlóra. Mentem hokizni. Sziasztok, ez itt újra a VR, én Jani vagyok. Mondd csak, Jani, hogy lehet enni feliratkozót elérni ilyen rövid idő alatt? Clickbait. De hisz az rossz dolog. Nem tudom. Hey, kinek hiszed magad? Spider Gamer. Kicsoda? Tiéd egy lészeres. Halló, belépőkártya? Én vagyok az Spider Gamer. Kell minimum 1000 feliratkozó. Neked még hiányzik pár nulla. Elismert vagyok. 10 embernek. Engedjen be. Nem tehetem. Akkor a te